Köszöntöm a kedves nézőket Kurtapataktól Sárospatakig, Hódmezővásárhelytől Kézdivásárhelyig. Ez itt az ECHO, nemzetünk televíziója, a magyarság örömének és bánatának, kívánságának és követelésének visszhangja. Meddig süllyedhet még egy ország? Meddig zülleszthető és alázható meg egy nép? Pénteken már említettem egy kedves nézőm jogos észrevétele kapcsán. Csináltak egy filmet a most még Szlovákiának nevezett magyar felvidéken. Itthon ezt a filmet hazai forgalmazói úgy reklámozzák úton útfélen, hogy Batori. Nem Bátori, ahogy magyarul kellene írni és ejteni, hanem ahogy a szlovákok írják, ékezet nélkül. Egy ősrégi, Árpád-kori, a magyar történelemben legendás szerepet játszó, erdélyi fejedelmeket, sőt lengyel királyt adó nagynevű család a Báthoriak nevét egyszerűen Batoriként írják ki Magyarországon, magyar plakáton, Budapest közepén. Felháborító. Nem szégyelli magát ez a nemzet, hogy már a legszentebb, legféltettebb kincsét, ősei nyelvét is hagyja eltiporni, kiforgatni? Meddig tűrjük még az ilyen gyalázatot, kedves magyarok? Amíg a végén kötelezővé nem teszik itthon is a szlovák nyelv használatát, és betiltják végképp a magyart? Meddig hagyjuk még, hogy naponta gyalázzanak, alázzanak meg minket saját hazánkban? Meddig mételyezhető még egy nemzet? Emlékezzünk őseinkre, akik tatárral, törökkel, némettel, orosszal szembeszállván sokkal félelmetesebb birodalmak ellen is megvédték a hazát. Miben, kiben bízott Béla király országától megfosztottan az Adriai szigeten, ahonnan üldözőit az Ázsia mélyéből Dalmáciáig lovagló és mindent legázoló mongolokat, tatárokat bámulta? Vajon Szondi György Drégelyvárában, vagy Dobó István Egerben, Zrínyi Miklós Szigetvárott remélhette, hogy valóban legyőzheti maroknyi emberével a török áradatot? És amidőn 1848-ban, 1956-ban felkelt a magyar nép, hihette, hogy barikádjai megállítják Európa legfélelmetesebb hatalmát, annak óriási, állig felfegyverzett hadát? Igenis, elődeink hittek győzelmükben, mert hitték igazukat. Jobb állva meghalni, mint térden csúszkálva élni. Ha már nem is érjük el a célt, legalább lássuk, és akkor tovább él a remény, hogy gyermekeink, unokáink elérik majd. Mert nincs annál rosszabb, amikor egy hajdan dicső nemzet, amelyre fölnézett Európa, ma céltalanul ődöng legendás ősei földjén, idegen uralom jármában. Szégyenkezhet önmaga előtt, ősei előtt, utódai előtt.